Mondd, hogy nem mozduljon senki. Senki nem mozdul. Nem látszik, hogy a kezedben van egy kés. Ezt brutálisan nem észároltad. De ne nájts ródba, te buzi. Miért? Máshogy nem látszik. De zoomoljál már, te köcsög, és egyre jobban vissza. Bizony. Jó, csak finom. Na. Jó, mindjárt bezoomol. Mekkora nagy szar ez a gép. Aha. Vissza. Szedd vissza a zoom. Még jobban vissza. Nyomd be akkor a night shotot, kapja. Jó. Nem egyedül van. Bazd meg már. 3-an vannak. Benne? Ja. Hát nem látszik semmi, bazd Az meg. a kurva fény. Aha. Ajaj, ugye? De is szállhat. Ó, Bálint és Balázs! Ó, Tomi és Ákos! Ó! Bálint, mondj valamit a kamerába, geca. Bálint. Nagyon szép vagy. Na, hát ez egy rakás szar, bazd meg. Na, legalább felveszünk, hogy törik össze a Skoda. Király. Ahol nem látszik belőle semmi. Kettes. Amatőr. Tomi, nem látszik belőle semmi. Akkor állítsd le, Csak a fekete. kidugjuk az ablakon. Várjál, hogyha átkapcsolom ezt a szart. Éjszakai mód. Night Vision. Nagyon ott van, Kidugom az bazd meg. ablakon. Night Wish. És ne pazzoljátok az aksit, mert ott leszünk a pályán. Jó, olyan Jó, pályán! Jó, ennek kiszáll. De ha ennek semmi értelme. Ne forgunk! Na, szállj ki. Jó, kiszállunk. Addig a fénybe. Na most mi a fasz? Nem is mi van. Nem is mi van. Oda ne álljál meg, ott fogod a préselni. Nem, mindig úgy állok. Rosszabbnál vagy a legjobb helyen. Igen, tényleg. Mi a fasz lesz? Azt hiszed féle? Flat out! Nagyon fletom. Bevakusztam, hallod? Anyád, semmi nem látszik. Húzunk. Máté elindul. Na jó, ezt a szalak kikapcsolat, ezzel nem is semmire. Bazd meg! De jó, pont most baszódott el az mi. Kurva fényű. Nagyon ott van, bazd meg. Pörgés! A technika van ebből a dologban. Hú, köszönöm. Azért érzed, ez nem mindennapi cigaretta. Igen. Figyeld. Nekem is csak véletlenül van. De finom. Az biztos. Várjál! Az Ákos meg. Valak? Kurvára csúszik van meg, nagyon szar. Nem jó, nem lehet felgyorsítani, mi? Ez az induljon a betonról, ez az. Az oszlophoz haver. Ha? Gyere én is, hogy ott az Halljunk meg együtt! Ja, együtt halljunk el. Hétek köcsög a cipőm! Nem tényleg. Kösz, kuli. Na? Nagyon füstös, Nagyon mintha flash. Máté gumia füstölt volna. Egy az egyben olyan volt. Kicsit zoomol vissza. Hülye fasz. Nem. De nem látszik belőle így, hogy Pont az autó játszik. mekkora feeling. Ez az geci. Jó, Na azért most gyere. ennyire- Gyere Máté! Ez az betonos az meg. Ez olyan, mintha felénk tartanok. Ide átközelek meg, hogy igen.
Dehogy is. Ja, bocs. Hova gondolsz? Ákos, HP nálad van? Tomi, ülj fel ide! Te fasz. Foglak az ablakból. Nem jó! Hallod, inkább hátra kéne! Nem jó, Ákos, állj meg! Mondd neki! Kuni! Inkább hátra állok! Ez így nagyon kaka! Inkább hátra! Az sokkal jobb! Csak kurva nagy szar! Mehetünk! Viszont nem sok mindenben csúszik. Bocsi! Elkapaszkodtam! Stabilis! Ne engem megyél, bassz meg! No, ez egész tűrető volt. Úgy vigyázz vissza meg! Nagyon jól állok. Igen? Teljesen stabil. Yes! Rock and roll! Kurvára csúszik, nem tudsz fölgyorsulni. Igen? Maradtam? Aha. Balázs! Ne legyél állat! De! Jó legyél! Egyes valig lehet elindulni. Geca! Szólj, zavar, hogy csak foglak? Nem! Hopp! Jó! Ákos, fogd meg te elől! Mondjuk nem most! De akkor nekem kapaszkodnom kell. Akkor én foglak! Ne, csak. Ja, jó. Így le fogok csúszni szerintem. Nem hiszem. Jó, ez így jó. Nyomjad neki! Bazd meg. You motherfucker! Na, ez így elég szar. Te tudod. Anyát, Tomi, egy Jó, kicsit jó, jó. behorfadt a tetőn. Ilyet nem mondj neki! Nem, a kereket akarom. Várjál, Balázs, megkérdezem a Bálintot, hogy ki akar ide ülni. Bálint? Helyet cserélünk? Vagy menj oda az izéhez. Másikra. Ákos, kapd el a lábom! Hallod?
előre csúszok, tehát így előre pofára esetek, kivéve ha megfogod a lábam. De hát ha fogod, akkor nem fogok tanyálni. Bocs. Ez nagyon szar így. A Máté is pont ezt mondta. Csak fogjál! Csak fogjál! Jackass! Megválték a DS! De így! Akkor szólunk. Tomi, le kell szállnom szépen a seggem. Jó, cserélünk helyet? Aha. Jó. De én nem fogok onnan esni. Dehogy fogsz. De engem mondjuk nem tudom, hogy csak kamera. Nem tudom, hogy nem fogsz. Cseréljünk Balázs, akkor. kicsit állj meg! Ahol állj meg, leszállok. Megállunk. Ja jó, oké, volt. Kicsit felment! Hopp, hopp. Második kör. Nem harmadik. Ez a második kör. Jó. Hol nyomtad meg? Még a betonon voltál. Előbb szerezd meg a jogsit. Jó. Vagy tanulj meg. Hát is semmi. Ó, nekem is. Még nem, mert nem csúszik. Hívó kopaszkodó. Übereled saját magad! Gumiszag van! Vigyázz, vigyázz!
70-nel mentem. Jó csúszik el. Jó, meg volt a 180! Mi van? Meg volt a 180! 180? Fok! Ezt a helyet csak nem találják el. Ja. Ez már... Ez közel volt. Mászni, hogy annyi hó van. Úgy felcsúsztam a parkára, mint a picsa.
Kanyarba állják. Állj be! Sülyes Bálint, rohanjál! A Bálintot dobál! Na! Gyere már! De menj a képből! Menj a képből! Bálint jó jár a Mátéval. Ó. Elég jól néz ki. Azt mondja, hát én 70-re fölmegy a sebességmérő, bazzeg. De a sebesség nem volt annyi. Hát nem, de a Úgy kerék pörgött. tök volt. Na, meg lesz a piros kocsi, azt se csinál. Láttam, nagyon kemény. Fáj neki.